kiabálsz, hogy anyu, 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 anyu. Tudja mondani, hogy anyu is. Anyu! Nem Miki, most mondja, hogy anyu. Anyu! Anyu! Nem akari mondani. Nem akar. Miki, önfej, Miki, úgy van, önfej, Miki. Nem érti, mit akarunk mondani neki. Ugye édeskésed van? Kell szólni neki, hogy mondja anyu, de nem akar mondani anyu. Csak Miki mondja. Miki, mondja anyu. Anyu! Anyu! Miki. Mondja, hogy Valentin is. Nem mondja, hogy Valentin, csak mondja, hogy Anyu. hogy mondod? Anyu! Anyu! Nem akarja. Énekel. Hogyan énekel? Jó kedvű. De nem mindig. Van, amikor egész nap csinál beszél. Különlegesen, ha velem van. Én nem szórakoztatom. Miki. Beszélgetem.